Szeretettel köszöntelek a csatornámon! A kovászos kenyér jó állaga a hajtogatásoknak köszönhető, mert azzal erősítjük a sikérvázát, és azzal juttatunk bele plusz levegőt. De mi van akkor, ha nincs lehetőség arra, hogy precízen, időzítetten hajtogassuk a tésztát a kelesztés során? Mint látható, akkor is lehet szép és finom kenyeret sütni. Nevezhetnénk ezt lusta asszony kovászos kenyerének, de jobban hangzik az, hogy dolgozó nők kenyere. Ráadásul a legolcsóbb, mindenhol kapható finomlisztből készítettem. Megmutatom lépésről lépésre, hogyan készült, tarts velem! Este összeállítottam a szükséges kovász mennyiséget. Szándékosan sűrűbbre tettem, hogy kibírja reggelig. Kimértem 25 g kovászt, és összekevertem 50 g vízzel és 75 g BE80-as kenyérliszttel. A kovász erősítéséhez mindig kenyérlisztet használok. Utána hagyni kell neki pár óra pihenést, hogy a kovász a duplájára nőjön. Erre melegebb környezetben elég 5-6 óra, de ha este eteted és reggel szeretnél vele sütni, akkor ne a lakás legmelegebb részén tárold, hogy ne duplázódjon olyan hamar és kibírja reggelig. Én este 9-kor etettem, és reggel fél 8-kor így nézett ki. Jól megnőtt, de még nem kezdett el visszaesni, úgyhogy megfelelőnek találtam a sütéshez. Az összes kovászt áttettem egy tálba, öntöttem hozzá 310 g vizet, és összekevertem. Utána beleszitáltam 500 g búzalisztet. A szitálással átszellőztetjük a lisztet, így a tészta levegősebb, lágyabb lesz. Nem kell dagasztani, csak addig gyúrjuk, míg felveszi az összes lisztet. Utána letakartam, és 1 órán át pihentettem. Ez idő alatt a liszt megszívja magát vízzel, és már a kovász is elkezd dolgozni. Nem baj, ha nem tartod be percre pontosan az 1 órát, de 30 perctől lehetőleg többet pihenjen. Utána hozzáadtam 11 g sót és 15 g vizet, majd ezeket is beledolgoztam. Ha másfajta lisztet használsz, akkor több víz kellhet hozzá, mert mindegyik lisztnek más a vízfelvevő képessége. Figyeld az állagát, és ha úgy érzed, hogy igényel még egy kis vizet, akkor adj még hozzá. Kellemes, ruganyos állagúnak kell lennie, nem kemény, de nem is terülősen lágy. Egy műanyag dobozkát vékonyan kiolajoztam, és beletettem a tésztát. Lefettem, és addig kelesztettem, míg a duplájára nem nőtt. Meg szoktam jelölni a magasságát, hogy lássam a növekedését. Bármennyire lusta verzió ez, a kelesztési időn semmiképpen sem szabad spórolni. Meg kell adni neki azt az időt, míg a tészta duplázódik. A kelesztési idő függ a környezet hőmérsékletétől. Ez lehet 5-6 óra, de 8-9 is. Ha el kell menned dolgozni, akkor ne túl meleg helyen hagyd, hogy kibírja, még hazaérsz. Amikor a tészta a duplája lett, kukoricaliszttel megszólt felületen megformáztam. Ilyen sokat azért ne szólj alá, mint én. Óvatosan kihúztam téglalap alakúra, a 2 szélét behajtottam, majd feltekertem. A rárakódott lisztet mindig seperd le róla.
szélét jól összecsíptem. Egy 22x11 cm-es sütőformát kibéleltem sütőpapírral, és belehelyeztem a tésztát a záródásos részével lefelé. Picit megliszteztem a tetejét, majd lefettem, és így hagytam kelni még 1,5-2 órán keresztül. A sütőt 250 fokra bemelegítettem, az aljába tettem egy edénybe vizet, hogy gőzös teret biztosítson a kenyérnek. Mielőtt behelyeztem volna, ejtettem pár bevágást a tetején. Majd ment be a 250 fokos sütőbe. A sütés 5.-6. percében kivettem, és a vágások mentén ismét végigvágtam, hogy legyen még helye tovább nőni. 250 fokon 25 percig sült a gőzös sütőtérben, majd kivettem alóla a vizet, és visszavettem a hőfokot 200-ra, és így sült még 20-25 percig. Gyönyörűen megnőtt, megnyílt, szemmel láthatóan jól dolgozott benne a kovász. Érzete pihe-puha, isteni finom. Elfogadom, hogy a hajtogatások sokat javítanak rajta, de bizony a dolgos hétköznapokon nem mindig van erre lehetőség. S lám, enélkül is lehet szép és finom kovászos kenyeret készíteni. Ha tetszett, nagyon örülnék, ha lájkolnád a videót, ha a többi receptemre is kíváncsi vagy, kérlek iratkozz fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnézted a videót, remélem még találkozunk, legyen szép napod!